A dolgozó magyarok negyedének nincs pénze nyaralásra, derül ki egy európai tanulmányból. A felmérés a különböző uniós országokat hasonlítja össze az szerint, hogy milyen arányban vannak azok, akik nem engedhetik meg maguknak a nyaralást. Magyarországon ez 1.455.000 embert jelent, 82 000-rel többet, mint egy évvel korábban. A régióban Magyarország kifejezetten rosszul áll. Az ablakon